egy bizonyságot a keresztelkedésemről, Канал Теорбию Дейсу, Кардясман Саудел, Савлем Крещения. hogy igen, elsőbb és mikor hívtak meg keresztelkedni, Első begiek för kanal Kardeman till Lau Крещения. nem mentem, mert nem voltam felkészülve. На Хомасгата, Lau Крещения, на Лем Крещения. És utána, mikor már eljött az én időm, hogy megkeresztelkedni, Канал Лясу до Учасу, till Lau Крещения. senki nem bírt visszatartani, Konik man na sík húterlesztéle, na sík húterdiamantele. már este rácsengedtem Gémán testvéremre, Рачаки ма упредя спанде по телефону, hogy volő Крещения kolik na sík hogy húterdiamantele. ilyen hamar nekem lehet keresztelkedni meg. Пошля мандер, къде си го мешай Lau Крещения vagy na? És találkoztunk ott, volt Cerősünk Harcsi testvérem, Okorcsi a szotete, nyoma szote, vorbinyámá ipé. egy kávénál elbeszéltem, hogy mi van velem, mit érzek, Atyar gyomande muroilo, bășlea motetele, pileam kávéja, vorbinyámá uriszále prelenge, szóhamne muroilo. és akkor azt mondták nekem, ha te érzed Harcsi, hogy igen, meg akarsz keresztelkedni, most érzed a te szíved, hogy igen, megérintett a Szentlélek, Amen pinyám leszkete după tea, dai-te tu atiresc tu șai de asemenea Крещения на ei pale ambeluma, akkor senkire ne ígér, csak kire, aki téged megérintett a Szentlélek, még hogyha maga adja, angyal is fogja mondani, hogy nem, de arra se ígérj, mert a Szentlélek, a Jézus Krisztus erősebb, mert ő hatalmas. Amen pinyám leszkete de. Теодор vorbiam de teo ilor că mai stelesc Крещения, то той достойно, а через той достойно, на джерен де лума, мен ви, о ангелу получили таула, te penlonnál spassimena pateleszti, zsále Крещения. És alig vártam azt a napot, azt a vasárnapot, hogy elmegyek munkácsra, hogy elnekítsek megkeresztelkedni. Da bedikleom tăvă lucurcu, razva că iloma du munkácsi, Mert tudjátok, már élünk, már holnap meghalunk, és írtam, hogy elnekítsek. bede răus, hogy ne kezino, presi de răus, curcăte geaută la Крещения. És amikor elértem azt a napot, Au lea să doudies, én repültem befele oda. Nem mentem, repültem. merpili ioma după inaziu, să me prepili nos. És mindenki maga látta, hogy mi van, még magam sem tudom, mert nem ériztem semmit, csak menni akartam nagyon gyorsan, hogy elnekítsek. Adică ne spămându ne prelușava, mecanica să ne dicuce, că în laldi custe la Крещения. Esett az eső, jó hideg volt, Preșila de la Sogreșin, de nem ériztem, csak a melegséget na mondtam. hasmange șelcanci, ce tato asmange na brotan după ei. És amikor megkeresztelkedtem, Că n-avem Крещения, ígéretet tettem a Jézus Krisztusnak, Diom obișanile Sfântului de az Iles, éves 30 évet ittam és pipáltam, Trandeberg, Cir de las Pilas, minden lehet mondani, ha figyeljük a Jézustól, mert én egy ígéretet mondtam. Mederau Catodel, Cato Sfântul mai Júzan de Min Sarcam. És most nem iszok, nem pipálok, rendben vagyok a családommal. Acana na Cir de la Piel, Nem fogok nagyon sokat beszélni még a keresztelkedésről, még egy keveset. na vorbim la mult, pal peste camelte blaudarile de Ilesche. Aki nincsen megtérve és nincs megkeresztelkedve, addig térje meg és addig keresztelkedve, meddig idő van, mert hogy elnekíssenek. Prulave Peñale. Coso na Cristinja Pauli, comina virusul, Pateanan do Sfântul Del, Nașencu Del, Mendig Io Ceaso, Șaia Vencu Dragu Del, Telep Creștină. Mert a Jézus Krisztus az ajtó alá jutott, és mindenkit már gyertek, ameddig időtök van, mert nem hittek akkor sem, mikor mindenkit, hogy gyertek, időző lesz, nem hittek most is ugyanab az életében. O Crăciunca acela în Duda, a cărăltume, mai dur na Atyar Gyomnes Prulave Peñale. Most még egyet mondok, most van még egy vendégünk, aki volt egy új faluból, volt velem Gémán testvérem. Ia menate Jénesave nahas még soha. Ha nem hittel, akkor már, hogy igen, én nem iszok, nem cigizek. Удоволось как кирвой, са на патяла, са на цирдел, на пиел, мавер, манушева жудикеле, а песке жизня кердятейле, удоле, а песке кирве, са ужанла слез, сар песке панжная. Mert én elmentem nála a vendégsre, vagy ha tanálkoztam vele, mert bautja volt, és rögtön én már csak a pályánkát kértem. Lesi boutaudot prales, a teilu mașcamende, olescu blașu manușu, kirveile, diez rati, ce godei kernas pinas. Lesi boutai. És most meg nem kértem a pályánkát, nem kértem az italat, azt, hogy ki az az Isten, aki én mondom, az élő Isten, a Jézus Krisztus. Ако нама пренело на мангаратиеле, старавляле сте по гости, виемена кардяви ме омаслея, ви опетяслея, до кардя мену прав. Буду учуди савел, саро дел кардясту алертавес.
És meghívt minket vendégségre, és elmentünk én a Gyémánt testvérem, és Petre testvér Németországból. Guillermo te, oameni bine, vorbindeam, palosuntul de la să mergem cea slujenia, ghibardeam, iman cozindeam, de lingua că Meg akarta tudni, hogy ki